egy borzasztó összetartó környezet, társaság volt, olyan, mint egy egyetemi osztály, vagy akik így együtt most csinálnak valamit, és így iszonyú energiával, és jókedvel, és nem tapasztaltam intrikákat, ellenségeskedéseket. Egy gyerek szerintem erre baromira érzékeny, és én semmilyen hangulatot nem véltem felfedezni. Aztán ugye lányok voltak ott, és akkor megjelentek a fiúk is, és nem tudtam pontosan, hogy az Szirtes például, az én most apám, amikor anyámmal csinálták ezt a Tükröződése című monumentális installációt, ami aztán később a műcsarnokban látható volt, vagy újra fel lett építve, amiről ott egy kisfilm is készült, ami alapján a műcsarnokbeli installáció meg lett aztán csinálva. És hát ez egy borzasztó nagy újdonság volt, és a Szirtes naplójába is, amikor ők ezt csinálják, és anyukám ilyen nagyon kis affektálós. És akkor Andriskám, akkor én úgy gondolom, hogy akkor esetleg azt úgy rakjuk oda, és akkor mindig ezen annyira kellett így mulatnom ezen az egészen, és akkor az Andris ilyen méretetlen türelemmel, jóval Lujzikám. Szóval, hogy ez az egésznek egy ilyen pozitív hangulata volt. Tehát számomra azért volt negatív, mert ugye akkor én nem tudtam velük lenni általában, azt azért ők annyira nem szerették, bár attól függ, mert ugye filmet is forgattak itt a lakásban, nem tudom én mi, tehát hogy ez egy ilyen eléggé összekapcsolódó dolog volt. De azt tudom mondani, hogy ugye amikor az anyukám összekerült a Szirtessel, akkor nála a textilből egy textil kísérleti váltás született. És ez így most felnőttként megfogalmazva, de ez gyerekként is teljesen érzékeltem, és amit ott elkezdett, azt itt folytatta, amit itt elkezdett, azt ott folytatta, ott nyilván volt arra tér például, hogy ezt az installációt megvalósítsa, ami rám borzasztó nagy hatással volt, mert például az első munkámat, amit én az FMK-ba csináltam 18 évesen, annak ez volt valahogy most így visszagondolva ennek a hatására, én is egy ilyen, teljesen más volt, de hogy üvegekből is lehet, igen, és lehet labirintust csinálni, én teljesen mással játszottam, mint ő, de hogy ez biztos, hogy ez egy mérhetetlen tanító jelleggel bírt azok számára, akik ezt látták, vagy akiknek a szülei ott dolgoztak, szóval ebben biztos vagyok.